hatását. Igaz, hogy borús az este, de azért számunkra mégis nagyon szép, sok-sok élményben volt ma részünk egész nap, hiszen olyan művet mutathatunk be nektek, ami azt hiszem, hogy örök érvényű kincse a magyar irodalomnak, Petőfi Sándor János Ibű című verses meséjét. Már meglehetősen ifjúsan, hogy jól számolom, 174 év körül, mégis azt gondolom, hogy a 21. század emberének, gyermekeinek ugyanolyan sokat jelent, mint akkor, amikor született. Újabb bizonyítékát láttam annak, hogy nagyon-nagyon örökbecsű művet vettünk a kezünkbe, hiszen az a szorgalom, kitartás, lelkesedés, sok-sok ötlet, gazdag fantázia, amivel az ötödik folyam hozzányúlt ehhez a művőhöz, és ezáltal saját képére alakította és formálta, menet közben pedig nem utolsó sorban meg is tanulta az egészet, mindenféleképpen számomra nagy ajándék volt. A gyerekek hihetetlenül sokat, igen keményen dolgoztak ezért az előadásért, aminek először őket szeretném nagyon megdicsérni. Azt hiszem, hogy az összmunkájuk, az egymásra figyelésük is nagyon-nagyon sokat fejlődött. Továbbiakban pedig felnőtt kollégáinak is szeretnék köszönetet mondani, akik végig segítettek minket abban, hogy ez az előadás így létrejöhessen. Nagyon köszönöm a segítségét Gavi néninek, Noémi néninek, akik látogatták a próbákat, ötleteket adtak, tanácsokat adtak. A műszaki segítséget Rita néninek, hogy egy nagyon-nagyon szép vetítéssel ajándékozott meg minket. Petra néninek, aki a gyönyörű szép háttérképek elkészítésében segített, és a bábjaimat varázsolta gyönyörűvét. És Bea néninek, vagy Bea Elvis néninek, hogy most már nincsen közöttük. Az ő segítségükkel nagyon-nagyon sokat tettek azért, hogy ez az előadás létrejöhessen, mindig fordulhattam hozzájuk bármilyen kérdéssel, és ők is sok-sok munkával segítettek minket, hogy létrejöhessen az előadás. Fogadjátok nagy szeretettel tőlünk. Kérjük Önöket, hogy az előadás alatt kapcsolják ki mobiltelefonjaikat. Köszönöm. Azt tudjuk.
ha voltak haverunk, így volt volt Éroskának a rossz mostohája. Hol maradt? Hol lehet a sokára leállna? A rossz fény mostoha akik gondolkodott. Követték ezek a szók, a gondolkodott. És nem mondhatni, hogy jó kedvelet. Megnézem, mit csinál? A helyét. Jaj neki! Jaj neked, Éroska, szegény álva kislány. Hátad mögött van már a nyugodt boszorkány. Nagy szája megnyílik, tüdel, kitágol. Most így módon riaszt fel szerelmet álmából. Pestelet, pereztés! Gyalázatos fel! Ilyet merte tenni világnak csúfján! Lopod a napot, és Isten telekedem! Nézzed meg az ember, hogy tüstét vigyenem! Ha nem most ma elég, hajjelked annyi! Fogja be a száját, vagy majd betapasztod! Úgy merjeked illusztet szóval bántani, hogy kihullanak még meglévő fogai? Hadd nem akarja, hogy felgyújtsam a házát! Meg ne illessekem ezt a szegény állat! Úgyis teri magát, dolgozik elege! Mégsem kap száraz kenyérnél a gyövet. Most te egy Juskám, megvan még a gyelved, hogy elparaszol, ha rosszul van. És kedd ne akadjon fönn azon, mint már csinál! És kedd sem volt jobb a deákné vásznána! Kukoricáján csak fölvett a sobáját, sebes lépésre kell menni keresni nyelvet. Nagy megszeppenéssel, csak most vette észre, hogy imit a mocsa nem kettőben. A nap akkor már a földet érintette, mikor Jancsi a nyelvet félig összeszedte. Nem tudja, hol lehet annak másik fele, tolvaja vagy falka sem lehet. Majd lesznek egy Jancsi! Hiszen, lesznek egy. Szomorúan félek a gondolcázakat. Kamatulannak úgy is rossz a csillagzatja! Hát még, legyen meg Isten a barátja! Ezt gondoltam, többet nem is gondolhatott, mert akkor a nyájjal elérte a kaput. Kapu előtt állt egy gyilatos gazda, szokás szerint a nyáj olvasni akart. Sose olvassa Bízos Kelmet, gazdiram! Tövedás benne, igen, a kia van. Szánom, bánom, de már nem tettek róla. Kukorizi Jancsi e szavakat szólta. Ne bolondozz, Jancsi! A tréfát nem értem. Mint jól vagyok. Főleg eri az mérgel! És sült, hogy korán sem tréfassága beszélt, Jancsi gazdájának majd elvette eszét. Jancsi gazdája bőg, mint aki megbőszül. Vasvillát! Vasvillát! Hansz ugyan keresztül! Jaj az ivány! Jaj az akasztani való! Hogy ássa ki mind a két szemét a holló! Ezért tartottalak! Ezért tetetlenek! Soha se kerül ki, ahol ért kötelek! Elpusztulj előlem! Többé ne lássalak! Jancsi gazdája vagy kitöltek az nap. Fölkapott hirtelen petrencésület, petrencés rúgta a Jancsi cancerat. Kukorica Jancsi elfutott előle, de korán sem azért nyitja el a tére. Csak azért nyitott, mert világosan látta, miért a haragszukból nagyon gazdája. És a üdvözlő a dolog, az felnő, ki félig lapja volt kőzből nevált. Nem nézte egy szemmel sem hallgó.
neki úgyis mindegy volt, akárhova jut. Ügyörészek vászol a gyerekek mellette, kolomb volt a guja. Ő észre sem vette. Az időjárása éjfél lehetett már, mikor szemébe tűnt egy pislogó sugár. Amint közelebb ért, látta, hogy ez a fény ablakból világít az erdő legmélyén. Jancsi a lapványra kifokoskodik. Ez a világ alig a csárdában nem ég, bizonyára úgy lesz, hála jó Istennek. Bemegyek az éjre, benne megpihenek. Csalatkozott rá, és már nem volt csalda, hanem volt 12 csimánynak tanyája. Nem állott üresen a házban, mind a 12-en oda mellett. Éjszaka zsivárok, csákárok, pisztolyok, ha jól megfontoljuk, ez nem kép a dolog. De az én Jancsimnak helyén állt a szívem, azért is közéjük nagybátran belépett. Adjon az Úristen szerencsés jó estét! Mondott nekik Jancsi ilyen megköszöntést. Erre a zsiványok fegyverhez kapának, Jancsinak rohannak, szólt a kapitánynak. Szerencsétlenségnek embere! Ki vagy te, hogy lábadat vered tenni a küszöbre? Vannak-e szüleid? Van-e felesége? Akármit van, nem fog többé látni téged? Akinek életét van miért félteni, ha ezt átkerüli, nagyon bölcsen teszi. Nekem nem kedves az élet, hát közétek, márkik vagytok, egész bátorsággal lépek. Azért, ha úgy tetszik, hagyjatok életben, hagyjatok ezzel jelintem megpihennem. Ha nem akarjátok ezt, üssetek agyon, hitvány életemet védeni nem fogom. Egyet mondok, öcsém, kettő lett belőle. Te elég regény vagy, azt a látni szeretek. Téged az Isten is imádnak szeretek. Életed megveted, halált nem féle. Te kellett féletünk, kezed csak mindenek. Rondlát, ölés nekünk tréfa. A Deli tréfának díja gazdag példa. Ez a boldog, ez is. Az meg aranylátod? Nos hát, nem fogadod a címbaraságot? Címborátok vagyok, itt a kezem rája. Rút életemnek, ez a legszebb órája. No, hogy még szebb legyen. Felelt a kapitán. Lássunk embereim az áldomás után. Papok pincéjéből, bajokban, elé. Nézzük meg a kancsok, fészséges felekét. A kancsok mélységes felekére néztek, s lett eltemetés a fejükben az észnek. Jicsiny a hordócska, jobbor terem benne, vérbúr, dalala, vitalita, vérbúr, dalala. Ha iszom belőle, részek leszek tőle, vérbúr, dalala, vitalita, vérbúr, dalala. Maga volt, hogy Jancsi kimértéket tartott, kínálgattam, ő akkorát forkázott. Jó éjszakát! Nem kell töltiteket más, majd csak az ítélet, a trombitálás. Élete gyertyáját soknak eloltátok, küldök én örökös éjszakát rátok. Most a kincses gáthoz, megtöltöm tarisznyám, hazaviszem néked szeremes kicskem. Tudom, most továbbnak nem néz többé ragja, feleségül veszlek, Isten is akarja. Házat építetek a fod közepén, ékes műecskének oda vezettek. Ottan éregélünk ketten boldogan, én Ádám és Éva a paradicsomban. Istenem teremtő, mit beszélek én? Siványoknak vigyem el átkozott pénzét, de minden darabhoz vérfoltok ragadtak. És én ilyen kincsekkel legyek boldog, gazdag. Hozzájuk sem nyúlok, azt én nem tehetem. Nincs erre múlva a lelkiismeretem. Édes szép Júskám, csak visel terhedet. Bízd a Jóisten, áll a életedet. Mikor elvégezte Jancsi a beszédet, az égő gyertyával a házból kilépett, meggyújták fel elé mind a négy szövetet, elharapkozott a mérges láng sebesen. Jancsi már hetedhét országon kívjára, nem is igen gondolt a kívánt anyára. Egyszerre valami csillambor felütte, hát sugarától akkor egy gyerekre lőtte. Amint a katonák közelébe értek, így szavát hallott a Jancsi a vezérnek. Vigyázz föl, bizony rálépsz a fejedre, mi ördögért vagy úgy a búna keresztre? Jancsi pedig szólott pohászkodva nagyot. Én a kerekvilág bújdosúlya vagyok, a kegyelmetekkel egy sorba lehetnék, a ragyogó nappal farkas szemet néznék. Szólt megint a vezér. Jól meggondolt föl, nem bújhatni megyünk ördögért. Rámosztott a fölött a francia lépre, franciáknak megyünk is ebben. Hát is akkor én még jobban szeretném, ha magamat lóra nyerembe vethetném, mert ha én nem öl, engem öl meg a bú. Nagyon kíván dolog nekem a háború. Igaz, hogy eddig csak szamarat ismertem, mivel hogy
miképp merészeltek ti szembeszállni velünk? Tudjátok-e, hogy emberúsra élünk? Nagy volt ijegysége szegény magyaroknak, mint hogy a tatárok ezer annyi voltak. Jó, hogy akkor azon a vidéken jár a Szeretenországnak jó szívű királya. Kedves jó barátom, ne bánt a sereget, a legkisebbet sem fogja szállni nekem. Igen jól ismerem én a magyar népet, kedvemért, bocsáss át országod a nőket. A kedved egyfajtás, hát csak már beteszem. Szóval kibékülve a tatár fejedelem, de még meg is írta az útlevele, hogy senki se bántsa a magyar sereget. Eképpen jutottak át Lengyelországba, Lengyelek földjéről pedig Indiába. Franciaország és India határos, de köztük az út nem nagyon mulatságos. Elérték végtére tetejét a hegynek, itt már oly meleg volt, hogy csak éjjel mentek. Lassacskán mehetett nagy akadályokat, hát a csillagok között megbontott. Amint ballaktak a csillagok közepet, Kukorica Jancsi eképp elmérkedett. Azt mondják, ahányszor egy csillag leszalad, a földre egy ember élete megszakad. Ezzel a szerencsétlen gonosz mostoha, hogy nem tudom kinek, melyik a csillaga. Nem kínzál tovább az én galambomat, mert lehajítál mostan csillagodat. A franciák földje gyönyörű tartomány, egész paradicsom, egész kis Kánaán. Azért is másodt áll a törökök oda, utcító szándékkal azért tettek oda. Mikor a magyarság beért az országba, a törökök ott már raboltak ki. Kifosztották a sok gazdag templom kincsét, üresen hagytak minden borozni. Magát a virágot is kiűzték várából, megfosztották kedves egyetlen jányától. A bugyosó király így szókat hallatott. Ugye barátaim, keserves állapot, kincsen beszélgetett Darius kincsével, most küzdködnöm kell a legnagyobb bénséggel. Vezér azt mondd el igazgatására. Ne pusulj, franciák fölséges királya! Megtátszoltatjuk mi ezt a gonosz népet, kiírtatlanul mert bánni te véle. Hát szegény lányom, hát édes lányom! Jaj, bújj fel a király! Őtet hol találom? Elrabolta tőlem, törökök vezére, visszahozta, számolhat kezére. Nagy buzdítás volt ez a magyar seregnek, minden ember szívét reménység szállt meg. Mindenkinek fejében ez volt föltéve. Vagy visszakerítem, vagy meghalok érte! A király erőnek erejével rajkolt, hogy ő is elmes a többiekkel harcolt, hanem a huszáról bölcse szívezére a királyhoz ilyen tanácsot intézett. Nem kegyelmes király, csak maradj te hátra, a te karjaid már gyöngék a csatára. Tudom, az idő meghagyta bátorságod, de mi haszna, hogyha erőt beleszállod. Bízd az Isten után, hogy elmegyedet, fogadást teszünk, hogy mire a nap lemegy, országodból tovalljuk ellenségedet, és elfoglalhatod újra a király szét. Mindenem, csak hagyd meg életem! Tartsd meg mindenemet, gyáva életetlen!
kezem által halni vagy te érdemetlen. Hordd el magad innen, mit hívjunk hazádnak, harangja fiai, hogy, s miképp jártak? Leszállott a váról, királyány is lépve, és beletekült egy gyönyörű szemébe. Ehhez a királyány én mondjuk a kis, mielőtt így szóban mondod a haját. Kedves szabadítom, nem kérdezem ki vagy. Csak annyit mondok, hogy hálám irántad nagy. Hálatotosságban én mindent megteszek, hogy te kedvet tartja, feleséged leszek. Jancsi ereiben nem volt vízvér helyett, szívében hatalmas tusa keletkezett. De lecsillapítál szívben a tusáját, emlékezetébe hozva a tusáját. Menjünk, Rózsám, előbb az édesanyámhoz. Ott majd közelebbről nincs nekik a dolgot. Hogy az öreg királylányát meglátta, reszkető örömmel borult a nyakába, csak azután mondta a következőket, mikor a járny ajtán tőle sok csók égett. Most már örömnek sincsen semmi híja, szaladjon valaki, s a szakácsot hívja. Készítsen ami ott vacsorára, az én győzedelmes vitézőm számára. Király uram, nem kell hívni a szakácsot. A király mellette csak nekét ikácsolj. Elkészítettem már mindent hamarjában, fel is van tárva a szomszéd szobában. Nem mondtam én neki, az én kiskámnak,
hogy szívét ne adja soha senki másra. Ő sem mondta nekem, hogy hűséges legyek. Tudtuk, hogy hűségünk úgy sem szegítünk meg. Így hát szép királyán, ne tarts rám számot, mert nem nyíthatom kedves Kiruskámat, nem is fogom bírni senki a világot, még ha elfelejtkezik, hogy jól a halál. Nem erőltetlek hát, ilyen igazságom, amit hűtök államnak fejében, elfogadását nem tagadod meg tőlem. Bosság János vitéz, járjon meg mentőre, ez legyen tette vére. Vidd el mindenet, hogy lesz az átok, boldog is vele magadat, és már fiadat. Úgy volt ez az, amit mondott a király, János vitéz kíván tenni garantiánál. Búcsúzott a királytól érzékenyült, aztán a tengerhez ment,